Üdvözlöm Önöket mai előadásomon. Témánk továbbra is a depresszió. Az 50-es években végzett jelentős kísérletet fogunk bemutatni Önöknek. Picit mi amatőrök, 35 éve is, 20 éve is, és tegnap előtt is, vagy éppen ma másképp gondolkodunk, mint a hagyományos kőszínházak. Ez nyilvánvaló látszik a műsorpolitikánkban. Mi úgy érzem, azt az utat járjuk, nem feltétlenül minden amatőr együttes, ez nyilvánvaló egy falusi vagy egy kisvárosi amatőr együttesnek más a funkciója, mint egy ilyen megyeszékhelyűnek, hogy egy picit merészebb a műsorpolitikánk. Hoztam Szírinek egy fantasztikus könyvet külföldről, tele van képekkel, bolygók, csillagok, imádja. Aha, és esténként olyanokat kérdez tőlem, hogy a fülem ketté áll. Hát az csak jó, nehogy már berosdásodjanak a természettudományos ismereteid. Hát amikor elkezdtük mi a Ferrumot, kb. 40 ember jelentkezett. Tehát óriási létszám, amivel elkezdtük ezt a dolgot, és ma ezt nem lehetne megcsinálni. Ma sokkal nagyobbak a lehetőségei az embereknek. Az én történetem akkor kezdődött, amikor egy új férfi beteg jelentkezett a rendelőmbe tavaly decemberben. Egy férfit játszunk ketten, ez egy meghasonlott, lélekben meghasonlott ember, és van egy tüzesénye, meg van egy visszafogott félénk énje. Létezik olyan terápia, mint ott a filmben, hogy az emberek átölelik egymást. Oké, persze, megölelhetjük egymást, ha akarja, ha akarod. A darabban felvetett problémák azok mind a 2000-es, 2010-es évek, tehát az utolsó évtized problémakörét, társadalmi problémáit boncolgatják. Leginkább egy ilyen információs társadalom közegébe ágyazott dolog, amiben ez a darab játszódik. Nincs igazam! Engem általában nem zavar, ha valaki felhangol telefonál mellettem. Nem, dehogy csak beültem egy kávézóba, és valami újonc van a pultnál. Először futnak ki a láttén a köcsim haló. Megtörnek, micsoda látvány! Én magam inkább kimegyek ilyenkor beszélgetni. Szerintem egyszerűen kellemesebb, bizalmasan bonyolítani az ilyesmit. Valami hobbija csak kell legyen az embernek. Nincs igazam! Én egy drámai színjátszást szoktam meg. Például az előző darabunkban, egy ilyen komédiában sokkal élénkebb színeket lehetett használni, és most nagyon keményen meg kellett dolgoznom azzal, hogy minél természetesebben, minél hétköznapibban csinálja meg a figurát. A szél egy falevelet sodort az ablak előtt, a szemközti kávéházban a pincér az asztalokat törölgette, és egy idős bácsi elaludt a kávéházi kanapén. Ezen kívül nem történt semmi említésre méltó. Most már egy sorozat része, hisz az előző darabban is nagyon komolyak voltak a női szerepek a három nővérben, de talán nem titok, hogy majd fordul egy kicsit a kocka is most a következő darabban, ami már eldőlt, hogy Winternek a születésnapja lesz, ott inkább majd a fiúk jutnak nagyobb szerephez. Mivel száhogyszám sikerült a jelenlegénél jobban csökkentenünk a kiadásainkat, és mivel diákjaink létszáma túl nagy, úgy néz ki, elkerülhetetlen, hogy az iskolát bezárják és összevonják egy nagyobb, jobban működő intézménnyel. Azért nyilvánvaló, hogy 1990 előtt direktebben politizáltunk a színpadon. Most viszont lehet, hogy azért is, mert mi magunk színjátszók, öregszünk, változunk, tehát most itt a törzsgárdára gondolok, beleértve nyilván a rendezőt is, inkább úgy érezzük, hogy a magánélettel, a privát szférával, nem pedig a nagy világ megváltó gondolatokkal kell nekünk foglalkozni, és ez a finn dráma Münchhausénak a káosza erre kiváló példa. Rendben. Alkalmazzunk kezdetnek gyenge elektromos ingert. Úgy. Most egy kicsit erősebb árammal. No igen, így reagál egy kiegyensúlyozott egyén. Zavarja az inger, ezért megoldást próbál keresni, és miután megtalálta, azt távozik a helyszínről.